Vörös Marti Mihály. Szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar. Bölcsőd az, s majd a sírod is, mely ápol s eltakar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, s halnod kell. Ez a föld, amelyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatolt. Itt küzdenek honért a hős Árpádnak hadai, s itt törtek össze rabigát Hunyadnak karjai. Szabadság! Itten hordozzák vére zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfolyva bár, de törve nem, él nemzete hazán. S népek hazája, nagy világ, hozzád bátran kiállt, egy ezredévnyi szenvedés kér, éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába onta vért, s keserben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll. S a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember millióknak szemében gyászkönyv ül. Légy híve hazádnak rendületlenül, ó magyar! Ez éltetőd, s ha elbukál, hantyával ezt akar. A nagy világon-e kívül nincsen számodra hely. Áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, s halnod.